Kétharmados többséget szerzett a vasárnapi választásokon a Tisza párt. A pártnak jelen állás szerint legalább 136 képviselője lesz az országgyűlésben. Magyar Péter, a Tisza miniszterelnök jelöltje a nemzetközi sajtótájékoztatóján azt mondta, sorsdöntő választáson aratott meggyőző, fölényes győzelmet a Tisza és ezzel Magyarország. Magyar Péter, a Tisza párt elnöke, a párt miniszterelnök jelöltje, a ma reggel vendége. Jó reggelt kívánok, elnök úr! Gratulálunk az eredményhez, és nyilván most azt tartja lázban a magyar lakosságot, hogy azok az ígéretek, amelyek ugye a kampányban elhangzottak, azok hogyan fognak megvalósulni, az, hogy a magyarok élete az hogyan alakul. Mit tud erre mondani? Ugye februárban bemutatták a kormányprogramjukat, megtartotta a nemzetközi sajtótájékoztatót, illetve az első 100 napra vonatkozó ígéretét is nyilvánosságra hozta. Jó reggelt kívánok, szerkesztőasszony! Pillanatra itt körbenézek, és jó érzés itt lenni másfél évvel azután, 2024. szeptember 26 után, amikor utoljára itt jártam, amikor utána beengedték ide a legnagyobb pártnak a vezetőjét. Bocsásson meg, elnök úr, többször hívtuk önöket, erről e-mailek vannak, és nyilván ezt majd a két sajtóosztály egymás közt lelevelezi, mert ugye ezek az e-mailek megvannak. Szerkesztőasszony, ezt már a Kossuth Rádióban eljátszottuk, 2026. januárig nem hívtak, be se engedtek. Ha esetleg elfelejtettek volna, volt itt tüntetés is, minden itt a Kunigund utcában, de semmi gond nincsen, nincs bennem személyes sértettség, sem azért, hogy önök itt reggel, délben, este gyaláztak személyemben a családomat, a hozzám közel állókat, civil embereket. Azt, hogy a családját gyaláztuk volna, ezt ne haragudjon, de valamennyi kollégám nevében szeretném kikérni. Itt ebben a stúdióban többször elhangzott, hogy az én kiskorú gyerekeim nem állnak velem szóba, miközben velem élnek, és utána tegnap voltam velük. Sok hét után először el tudtam velük menni edzésre. Nem hiszem, hogy ez műsorvezetőtől hangzott el. Minden esetre azt tudom önnek mondani, hogy nincs bennünk személyes sértettség, de a programunk egyik eleme az, hogy ennek a hazugsággyárnak a Tisza kormány megalakulása után vége van. Fel fogjuk függeszteni azonnal ezt a hazug hírszolgáltatást, amit folyik, és meg fogjuk teremteni a független, objektív, pártatlan feltételeket a többi parlamenti párttal, a többi szakmai szervezettel együtt, hogy ez a propaganda, ami itt folyt, megengedő, befejezzem? Persze. Ha már így másfél öt vártam erre a pár mondatra. Nem állt szándékomban a szavába. Köszönöm szépen. Szóval meg fogjuk teremteni a független, objektív, pártatlan média feltételeit. Tudjuk, hogy nincs tökéletes média, de ami itt folyt 2010 óta, ami után Goebbels, vagy az észak-koreai diktátor is megnyalta volna a 10 ujját, hogy egy igaz szó nem hangzott el, az biztos, hogy nem folytatható. Látom azt, hogy mióta a magyar emberek példátlan felhatalmazással április 12-én rendszert váltottak, mert hogy soha ennyi ember nem szavazott egy politikai közösségre, mint most a Tiszára, kb. 3.300.000 ember, és legalább 140 képviselőnk lesz, egyébként a parlamentben lehet, hogy 142. Látom, azóta itt vannak mozgások, és már másfél év után először élőbe adták egy sajtótájékoztatómat, ami tegnap előtt volt. Tekintve, hogy a tisztségének kijár. Én ugyanúgy a Tisza párt elnöke vagyok, szerkesztőasszony. De Magyarország következő miniszter. Még ezt majd meglátjuk, innen megyek a köztársasági elnökhoz, a legköszönő köztársasági elnökhöz, és remélem, hogy a minél lehető leghamarabb időpontra kiírja, vagy összehívja a Magyarországgyűlés ülését. Azt tudom mondani önnek a kérdésre is válaszolva, hogy a Tisza kormány minden magyar embert képviselni fog. Épp úgy fogja a Fidesz szavazókat képviselni, a Mi Hazánk szavazókat, mint ahogy a Tisza szavazókat. Minden nap azért fogunk dolgozni, én személyesen is, és a kollégáim is, hogy minden magyar embernek jó legyen, hogy rend, béke és biztonság legyen ebben az országban. És nagyon örülök neki, hogy lehetőséget adtak nekünk, lehetőséget adnak nekünk arra a magyar emberek, hogy bebizonyítsuk például a Fidesz szavazóknak is, például ezt a propagandát néző honfitársainknak is, hogy egy szó nem igaz azokból a vádakból, amik itt elhangoztak. A Tisza kormány a békéért fog dolgozni, a Tisza kormány többek között megtartja a déli határkerítést, ellentétben Orbán Viktorral nem fogunk kiengedni 2200 jogerősen elítélt embercsempészt, sőt, ellentétben a jelenlegi helyzettel, ahol Orbán Viktor fia, Orbán Gáspár egy 200 darab katonát küldött volna Csádba, tudva azt, hogy a felük lehet, hogy életét veszti. Ellentétben Gulyás Gergővel, aki megfontolta volna, hogyha Donald Trump kéri, hogy katonákat küldjen a kormány irányban. A Tisza kormány folyamatosan a békért fog dolgozni. És például a programunk eleme, és az előbb a Kossuth Rádióban már kérdezték, hogy megtartjuk a rezsicsökkentést, csak kiterjesztjük, mert hogy 1,5 millió honfitársunk fűt tűzifával, ahol semmilyen rezsicsökkentés nem volt, viszont az Orbán kormány 4-szeresére emelte a rendszerhasználati díjakat.
hogy Mészáros Lőrinc, bocsánat, hogy befejezem tényleg, hogy Mészáros Lőrinc, akiről mindenki tudja, szerintem még az itteni nézők is, hogy Orbán Viktor pénztárcája és trómanja. Mészáros Lőrinc az az ember, aki nem tud írni, olvasni, de egyébként beszélni sem nagyon, én találkoztam vele. Ő 5-ször gazdagabbá vált 10 év alatt, mint az angol királyi család 400 év alatt. Mindenki érzi ennek a fonákságát, és nem véletlenül kapott a Tisza ekkora felhatalmazást, mert eközben 1 millió nyugdíjas honfitársunk él szerkesztőasszony létminimum alatt. 400 000 magyar gyermek, miközben mi beszélgetünk most itt, az Orbán kormány 16 éve után mély szegénységben él. Több 100 000 magyar embernek nem jut egészséges élelmiszer az asztalára, és miközben itt ebben a hazugsággyárban 160 milliárdot égettek el évente Várhegyi Attiláék túlárazott szerződésekkel és hazugsággal, addig 200-300 honfitársunk meghal, megfagy telente a saját lakásában, a saját házában. Eközben a kormány 2019 óta nem emelte a szociális tűzifa keretet, miközben a tűzifa ára 2019-ről a duplájára ment, és például 20 milliárd forintot elégettek itt önöknél is a nem létező Tisza programnak a hazugságának a terjesztésére, amire a bíróság kimondta, hogy egy árva szó nem igaz belőle. Önök ennél az asztalnál meghallgattak olyan embereket, akik hazudtak reggel délben este. Úgyhogy az lesz a programunk, szerkesztő, hogy hazahozzuk az uniós forrásokat, amit az Orbán kormány nem tudott hazahozni. Beindítjuk végre a magyar gazdaságot, amit 4 éve nem tudtak beindítani. Letörjük az inflációt, ami Európa rekorder volt. Elnök úr, ezeket kifejtjük most részletesen ebben a beszélgetésben, legalábbis úgy szándékoztam, hogy mindenre hagyjunk időt. Egy gondolat erejéig engedjen még meg nekem a hír szolgáltatás felfüggesztéséről egy kérdést. Ugye úgy fogalmazott a nemzetközi sajtótájékoztatón, és elnézést, hogyha nem jól idézem, de azt mondták, hogy nem jogellenes eszközökkel nem fognak semmiféle lépést tenni, tehát minden csak jogellenesen. Nem, mindent jogszerűen. Jogszerűen, igen. Ahhoz, hogy a hírszolgáltatás felfüggesztése jogszerű legyen, nyilván ahhoz először a médiatörvényt kell változtatni. Meg fogják ezt tenni, és akkor utána függesztik fel? Mert különben nekünk kötelezettségünk, a médiatörvényben foglalt kötelezettségünk az, hogy folyamatos legyen a hírszolgáltatás. Így van, én abban egyetértek, hogy önöknek nagyon sok kötelezettsége lett volna, de nem szeretnék személy szerint tőle semmilyen felelősséget tenni. Ennek a kötelezettségnek, ami egyébként benne van a médiatörvényben, a kiegyensúlyozott hírszolgáltatásának önök semmiben nem tettek eleget. Nem tudom, hány ítélete van a bíróságnak, amiben elítélte önöket. Nem a sajtóherjáztatásokra gondolok, több száz olyan ítélet van, hogy önök teljesen kiegyensúlyozottan jártak el. Mindenki összeállította egyébként a szabad sajtóval, hogy Orbán Viktor, nem tudom, 343-szor jelenik meg pozitív képben egy nap, még én, az ellenzék vezetője, mint a patás ördög, de semmi gond. Jó, megváltoztatják a médiatörvényt, és csak azután, vagy az előtt? Meg tudom ismételni, hogy nem kell minket törvénysértéssel vádolni. Nem. Ez olyan, mint amikor itt a Kunigunda utcában, ebben a propagandagyárban engem vádolnak törvénysértéssel, az olyan, mint amikor a bolti tolvaj elkezdi a rendőre kiabálni, hogy te ne lopjál. Feltettem egy kérdést önnek. Törvényesen fogunk eljárni, és azt a hazug hírszolgáltatást fel fogjuk függeszteni, és azon nyomban újra fog indulni, amikor ezek szerint bele fog szólni a közmédia munkájába? Kicsoda? Ön? Én biztos, hogy nem. És akkor ki az ne keverjen össze minket, bocsánat, Rogán Antallal, aki... Ön fogalmazott úgy, hogy mi? Hogy mi majd felfüggesztjük a hírszolgáltatást. Abba gondolom, a magyar nyelv ismerője ilyen alanyokat. Azt tudom mondani, hogy ne keverjen össze minket Rogán Antallal, aki hetente, minden héten berendelte Várhegyi Attilát, de önök ezt itt pontosan tudják, akár el is mondhatná előadásban, hogy zajlott az, hogy hogyan kapták meg az ukázokat, hogy mivel kell éppen lejáratni az ellenzéki pártot, a Tiszát, és milyen hazugságokkal kell traktálni az embereket. Nekünk pontos tudomásunk van. Erre a kérdésre valószínű Rogán Antal tud válaszolni. Én nem voltam Várhegyi Attila és az önök hírhamisító igazgatója, akinek bírósági papírja van róla. Az önök vezetőjének, Pap Dánielnek bírósági papírja van arról, hogy egy feketeöves hírhamisító. És mégis évek óta itt lehet, és jár a Karmelitában minden héten, minden nap tulajdonképpen egy külön az irodájába tartott eligazítást. Az itt dolgozó emberek mondták el, szerkesztő. Hogy a következő 4 évre vonatkozóan az embereket, a magyarokat most ez érdekli? Nem pedig gondolom, az, hogy például ön azt ígérte, és akkor beszéljünk is erről az uniós pénzekről. Ugye úgy fogalmazott a nemzetközi sajtótájékoztatón, hogy lesznek vitáik az Európai Unióval, de kompromisszumra törekednek. Nyilván itt az egyik kérdés
Ebben a vitás kérdésben az uniós pénzeknek a feloldása, a befagyasztott uniós pénzeknek a feloldása, amire tegnap azért Brüsszel egy elég kétséges választ adott. Azt mondták, hogy nem adnak, ugye Daniel Freund fogalmazott talán úgy, hogy nem adnak bianco csekket még önnek sem. Itt majd van 27 feltétel, amit teljesíteni kell. Értem, a kormányprogramjukban ugye ott van rögtön a korrupció ellenes intézkedés, amit meg kívánnak hozni, ez az egyik feltétel, de még Tineke Strik is azt mondta, ugye... Kicsoda, bocsánat. Zöldpárti képviselő, aki előszeretettel... Ön olyan embereket idéz, akiknek semmilyen relevanciájuk nincsen. Azt mondta, hogy egyelőre nem időszerű, és most le is vették, bocsássa meg, le is vették most napirend. Ön félrevezeti az embereket. Én nem vezetem félre, ez elmondta, ott volt a híradásokban, nem csak a miénkben. A zöldpárti képviselő de neki nincs hatásköre arról beszélt, hogy egyelőre... Azt mondja, mint hogyha Toroczkai László mondana valami, semmilyen hatásköre nincs a rendben, de dologban. ezért ne velem vitatkozzon, én csak azt tudom mondani, amit elmondtak az európai ön megint a propagandát nyomja, asszonyom. Nem a propagandát nyomom, az Európai Bizottság így reagál, vagy az Európai Parlament tegnap így reagált erre. Én felteszem a kérdést önnek ezzel kapcsolatban. Egy perccel állít egy hazugságot, és nem hagyja, hogy válaszoljak. Megengedi, hogy válaszoljak? Én nem állítok egy hazugságot. Megengedi, hogy válaszoljak? A híradóban, ez lement. Azt kikérem magamnak, több mint egy perccel beszél, szerkesztő asszony. Másfél év után jutottam be ide a közmédiába. Ön olyan embereket idéz, akinek semmilyen hatásköre nincs a magyar pénzek kapcsán. Én tegnap egyeztettem az Európai Bizottság elnökével, akinek viszont van. És neki is világosan elmondtam, és egyébként elmondtuk már a választás előtt is, hogy 4 feltételt fog teljesíteni a Tisza kormány. Olyan feltételeket, amik jók a magyar embereknek és a magyar vállalatoknak. Melyek és szeretném ezek? ezt mondani, ezt a 4 feltételt. Az egyik valóban a korrupcióellenes intézkedések. Magyarország szinte utolsóként csatlakozik az Európai Ügyészséghez, létrehozzuk a Nemzeti Vagyon Visszaszerzési és Védelmi Hivatalt, és még egyéb korrupcióellenes intézkedéseket elfogadunk. Ez az egyik. A második, hogy függetlenné tesszük és visszaadjuk a szabadságát a magyar nyomozóhatóságoknak és az igazságszolgáltatásnak. Remélem, abban egyetértünk, még itt ebben a stúdióban is, ahol nagyon erős a plafon, hogy ez jó a magyar embereknek és a magyar vállalkozásoknak. A harmadik, aminek különösen örülhetnek itt a Kunigunda utcában, ebben a hazugságjárban, hogy visszaadjuk a magyar sajtó függetlenségét, szabadságát, és leállítjuk a propaganda tiltott állami támogatását. 600 milliárd forintot, engedje meg, hogy befejezem, 600 milliárd forintot költött ez a kormány évente aljas hazug propagandára. Ez a pénz hiányzik a magyar állami egészségügyből. 30-40 ezer honfitársunk hal meg évente megelőzhető, kezelhető betegségekben. Ez a harmadik feltétel. A negyedik az akadémia szabadságának visszaadása. A magyar egyetemeket visszaadjuk az egyetemi polgárságnak, kivesszük a pártkatonák kezéből, a kutatóintézeteket visszaadjuk a kutatóknak. Ennyi. És engem nem érdekel, hogy milyen zöld képviselőt idéz ön. Ez a régi módszerű... Hát majd az Európai Parlamentben ön a zöld párti képviselővel megbeszéli, én nem járok ennek a félrevezetésnek, ennek a hazug propagandának vége lesz. A lényegről fogunk beszélni. De ez nem félrevezetés, most ez megjelent a híradásokban, és nem csak nálunk. Ez egy régi módszer, megjelent a híradásokban önöknél. Önöknél az is megjelent, szerkesztő asszony, hogy Németországban nincs internet. Önöknél még azt is leadták, hogy Németországban nem szexelnek az emberek. Önöknél bármit leadtak, szerkesztő asszony. Én nem hiszem, hogy a közmédia híreiben de itt mindent is, annak az ellenkezőt is elmondták, de már csak nevetnek az emberek, szerkesztő asszony, és még pár napig arról legyen kedves nekem beszélni, hogy azokkal az adókedvezményekkel, illetve családpolitikai intézkedésekkel, amelyeket az előző kormány bevezetett, azokkal önök mit terveznek? A csokkal, a falusi csokkal, mit terveznek a nyugdíjasok 13., 14. havi nyugdíjával, a 3%-os befejezem a kérdésemet. Tudom, hogy mi a kérdés, az anyák adómentességével és a 25 év alattiak adómentességével. Elmondtuk a választási kampányban is. Ha lett volna lehetőségem ide bejönni, és nem csak hazudtak volna itt reggel, délben, este, akkor itt is elmondtam volna, bármennyire is mosolyog, hogy megtartjuk őket. Szerkesztő asszony, nem érzi ezt kellemetlennek? Hogy 3 millió 300 000 ember szavazott egy rendszerváltás mellett. Az önök aljas hazug propagandája ellen, és ön most is a Rogánék által leírt propagandát felolvassák. Én nem olvasok ezekre fel semmiféle propagandát, ezt kikérem magamnak. A közmédia műsoraiban a műsorvezetők saját maguk készülnek fel, úgyhogy mi semmiféle propagandát nem olvasunk egészen fel. Nyugodtan, ezek a kérdések mind megválaszolásra kerültek, és elmondom újra, hazahozzuk az uniós forrásokat. 4 éve nincs Magyarországon gazdasági növekedés, szerkesztő asszony. Beszéljünk akkor a diverzifikációról. Ez egy olyan téma szerintem, ami
nagyon érdekli az embereket, mert mindenkinek nagyon fontos az, hogy jövő télen mivel fűtünk. Ezek önök eddig is fontos nem... volt, szerkesztő asszony, és elmondom még egyszer, eddig is fontos volt az embereknek, hogy mivel fűtenek. 1,5 millió ember tűzifával fűt, és ott semmilyen rezsicsökkentés nem volt. Még egyszer, talán elkerülte a figyelmét. Több száz honfitársunk fagy meg telente, és több tízezer gyerek 13 fokos lakásba készül másnap az iskolára, és a kormány semmit nem tett, vagyis például erre az zajos hazug propagandára költötte a pénzt. Akkor ez benne lesz az első 100 napos programban? A mi programunk az, hallom, rámondták a fülére a kérdést. Nem mondott senki semmit a fülemre. A mi programunk az, hogy kiterjesztjük. Ne mondjon nekem ilyet, hogy rámondták a fülemre a kérdést. Hogy tényleg jó meg van építve 160 milliárdban. Egyetlen kérdés szóval a fülemre. Értem, kiterjesztjük hogy önnek most az a technikája, hogy kihozzon engem a sodromból, de nem fog. Kikérem magamnak nekem nincs ilyen technikám. Megkérdőjelezéseket. Mi nagyon türelmesek és békések vagyunk, még biztos? Pár nap, igen, teljesen biztos. Innen megyek a köztársasági elnök úrhoz, aki kormányalakítási megbízást fog adni várhatóan. Én azt tudom mondani, hogy kiterjesztjük a rezsicsökkentést, csak hogy akkor beszéljünk a lényegről. Jó, beszélj, persze. Kiterjesztjük a rezsicsökkentést a tűzifánál is például, felülvizsgáljuk a 4-szeresére emelt rendszerhasználati díjat, és a diverzifikációt is kérdezte, elmondtuk ezt is, örültem volna, ha a választási kampányban itt is elmondhatom a magyar embereknek, hogy a legfontosabb a Tisza kormányát az lesz, hogy energiabiztonságot fenntartsuk, a lehető legolcsóbban jussanak a magyar emberek rezsihez, vagy éppen üzemanyaghoz, és hogy ez fenntartható legyen. 16 évig volt egy kormányunk, aminek minden lehetősége meg lett volna arra, uniós pénzek, nemzetközi helyzet, hogy diverzifikálja az energiabeszerzést, hogy ne legyünk kitéve mondjuk egy iránynak, éppen a barátságkőolajvezetéknek, hanem működőképessé váljon, ha kell bővítsék például az Adria vezetéket, vagy például nyugat fele, vagy észak fele a vezetékrendszert. Ezt nem tették meg. Szándékosan kiszolgáltatták a hazánkat egy irányba, de hát ugye kiderült... És önök a rezsicsökkentést a jelenlegi áron tartanák meg? Azt tudom mondani, hogy csak jobb lesz, hiszen ez is egy óriási átverés, ami... Bocsáss meg, akkor most azt ígéri, hogy kevesebbet fizetünk majd a jövőben? Szeretném megválaszolni. Szeretném, ha megtisztelni legalább azt a 3.300.000 embert, aki ránk szavazott, hogy megengedi, hogy 1,5 év után teljes mondatokba válaszoljak. Én megengedtem. Megteszi? Nagyon kedves, köszönöm szépen, értékelik szerintem a nézők is. Szóval kérem szépen, a rezsicsökkentés is úgy zajlik, hogy egy bizonyos limitig ugye rezsicsökkentett áron veszik a magyar emberek a gázt és a villanyt. A rezsicsökkentett limit fölött, amely egy alacsonyan meghúzott limit, és például hidegbe nem elegendő, ott 7-szeres áron fizetnek gázért a magyarok, és 2-szerest az áramért. Jóval a világpiaci ár fölött, jóval a beszerzési ár fölött fizettek az Orbán kormány alatt a magyar családok az áramért és a gázért, a rezsicsökkentett fölött. A magyar cégek, amelyek a magyar munkahelyeket adják, a magyar embereknek munkát adnak, ők Európában a legmagasabb áramdíjat fizetik, szerkesztő asszony, hogy milyen rezsicsökkentésről beszélnek önök. Minden 20. magyar cég tud ma exportálni, mert versenyképtelenek a cégeink, mert a legmagasabb áron veszik az áramot. És mellette nem tudtak energiahatékonysági beruházásokat csinálni, mert Orbán Viktor nem tudta, nem akarta hazahozni az uniós forrásokat. Azt a 8000 milliárd forintot, amit már minden országban megkaptak. A szlovákok, az osztrákok, a románok, a horvátok. Kérem szépen, egy csődbe vitték az országunkat, egy csődbe vitték, minden adat szerint a legszegényebb és a legkorruptabb ország lettünk. És önök még mindig nyomják ezt a propagandát. Mikorra kívánja hazahozni az uniós forrásokat? Nagyon szigorú határidők vannak, sajnos augusztus végéig egy részét, 4000 milliárd forintot az újjáépítési alapból azt eldől, hogy haza tudjuk-e hozni, hogy meg tudunk állapodni, és hogy el tudjuk-e fogadni a szükséges jogszabályokat. Mi mindennel azon leszünk. Ugyanerre volt 4 éve az Orbán kormánynak, semmit nem tettek. Csak vétóztak, harcoltak és hazudtak itt például önöknél, ahelyett, hogy hazahozták volna. Ez egyébként egy hazaárulás, csak úgy szeretném jelezni, egy hűtlen kezelés. 2x1 milliárd eurót már elveszítettek a magyar emberek. Ez 1000 milliárd forint, szerkesztőasszony, amit az Orbán kormány negligenciája, oda nem figyelése, vagy éppen korrupció miatt elveszítettünk. Ez hiányzik a magyar kórházakból, a magyar iskolákból, a járhatatlan Hajdú-Bihar megyei utakból, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei utakból, a kiürülő magyar vidékből. Mi azon leszünk, hogy minden eurót, centet haza tudjunk hozni, és nem csak azon leszünk, hogy hazahozzuk, hanem hogy jól használjuk föl, hogy hatékonyan használjuk föl, hogy ne pártkatonák döntsenek róla, ne Boldog Istvánok, ne Simonkák, ne Lázárok. Mit jelent a hatékony felhasználás? Akkor beszéljünk erről. Például arról, szerkesztő asszony, én 2 éve járom a magyar vidéket,
700 településre jutottam el. Például arról szól ez, hogy nem lombkorona nélküli lombkorona sétányokat készítenek de az uniós akkor pénzekből, mit? mint a fideszes most megbukott képviselők, akik egyébként bűnözők. Értem, de most nem a jövőre kellene koncentrálni? Én meghallgatom akárhányszor, csak... Munkahelyteremtő beruházásokat, a magyar kis- és középvállalkozásokat, a magyar családi vállalkozásokat fogjuk teremteni, hogy újra életet tudjunk lehelni a magyar vidékbe. Az előző kormány 1000 milliárdokat adott szennyező, dél-koreai, kínai akkumulátorgyáraknak, amely gyárak veszélyeztették a gyerekeink, az idős szüleink egészségét, az ott dolgozók biztonságát, a levegőnk, a 40 aranykoronás földünk, a vizeink tisztaságát, milyen helyett a kis- és középvállalatokat fogjuk támogatni, valódi munkahelyteremtő beruházásokat fogunk eszközölni, mint ahogy teszik egyébként ezt a lengyelek. Milyen beruházásokra gondolnak? Egyébként a Mire kell számítani? Mindenre, szerkesztőasszony, például, hogyha elmegyünk Battonyára, akkor a helyi vendéglő tulajdonosa, vagy a helyi gazda, vagy a helyi méhész kap támogatást, nem az a janicsár, nem az az oligarha, aki jelenleg az Orbán rendszerben több ezer hektár földet, állami földet kapott, életében nem ült mondjuk traktoron, azt se tudja, hogy hol a tehén eleje meg a vége, de fölveszi a támogatásokat, hanem a helyi fiatal gazda, a helyi családi vállalkozó, egy esztergályos, egy víz- és gázszerelő például helyben, nem Mészáros Lőrincre gondolok, és nem oligarchák, víz- és gázszerelő. Tudja, ez így zajlik Európában, az önök által itt folyamatosan szidott és ellene lázított Európában. Például Lengyelországban egyelőre annyit tudtunk meg erről a 4000 milliárdról, hogy vendéglősök nem ennyit tudtunk meg, asszonyom. Mi hazahozzuk, az Orbán kormány eladósította ezt az országot. Fordítják ezt a pénzt? Még egyszer. Ez lenne a kérdésem, hogy mire elkezdtem elmondani. Például a magyar kórházakra. 1000 milliárd, örülök, hogyha ez egy válasz ön szerint. 1000 milliárd forint, de ez is benne van a programunkban, csak nem engedték, hogy bejöjjünk. 1000 milliárd forintot. Hívtuk önöket. Nem igaz, 1000 milliárd forintot költünk egy közútfejlesztésre, egy közlekedésfejlesztésre, hölgyem, ugyanis a magyar utak járhatatlanok, a magyar MÁV haldoklik. 1000 milliárd forintot fogunk költeni energiahatékonyságra és szigetelési programokra, hogyha érdekli. Már éppen válaszolok. Persze. 1000 milliárd forintot fogunk költeni lakossági és vállalati energiahatékonysági programra, amit leállítottak már x éve, mert nincsenek itt az uniós pénzek. Még egyszer, hogy versenyképesek legyenek a magyar vállalkozók. Leállítjuk az Orbán tervet, ami arra irányult volna, hogy bezárjanak. Orbán Viktorék 38 vidéki kiskorházat akartak bezárni. Mi ezt leállítjuk, és fejleszteni fogjuk a vidéki kiskorházakat az uniós forrásokból, de egyébként a budapestieket, régiós csúcskórházakat hozunk létre, és mellette fejlesztjük a vidéki kiskorházakat is, hiszen már több mint 1 millió konfitársunk van orvos nélkül. 5-6 éves várólisták alakultak ki az Orbán kormány alatt, miközben erre a hazugsággyára költötték a pénzt. Kevés az orvos, több tízezer szakdolgozó és ápoló hiányzik a rendszerből. Nekünk ezek a feladataink. Elképesztően fontosak az uniós pénzek, de például csak akartam mondani egy példát önnek, hogy Lengyelország egy jó példa, amit ugye sokat szidnak ebben a stúdióban. 3,5%-os gazdasági növekedés van. Képzelj el, hogy 200-zal megy a gyorsvasút Varsó és Krakkó között, amit a gonosz Brüsszel pénzéből építettek, miközben Lázár János Magyarországán a vasúti pálya felé lassújában, legtöbb csomó helyen 10 km/órával megy a vasút, naponta gyullad ki egy mozdony, törik el a váltó, nekünk ezeket kell helyrehoznunk. Megígéri, hogy lesz ilyen gyorsvasút Magyarországon? És sőt, Varsó és Budapest között is lesz gyorsvasút. Az első utam Lengyelországba fog vezetni Varsóba, a második Bécsbe, a harmadik pedig Brüsszelbe, hogy hazahozzuk a pénzt, és szeretnék ezekről az infrastrukturális beruházásokról is tárgyalni, például Donald Tuskkal. A lényegről beszélni, hadd fejezzem még be a lényegről, hiszen azt halljuk itt az emberek, több mint 10 éve azt látják, hogy mindenről szó van, Ukrajnáról, Oroszországról, Teheráról, az amerikai elnökválasztásról. Csak éppen a lényegről nincsen, hogy az embereket... Egy híradónak kötelessége vagy kötelessége valóban az, kötelessége lett volna szerkesztőasszony, és a jövőben ez így is lesz. Beszéljünk a külpolitikáról, és pláne olyanokról, amelyek meghatározzák a belpolitikát, és Ukrajna bebizonyították a magyar emberek, hogy a magyar történelmet még mindig nem is. Teheránban írják, és nem is Moszkvában, nem is Brüsszelben, hanem a magyar utcákon és a tereken. És Ukrajnában írják? Nem írják. Ezt így kezdtem. Csak azért kérdezem, mert hogy Zelenszky ukrán elnök tegnap már küldött önnek. Hogy bírja ezt ön ki nevetés nélkül? Azért érdekelne engem vége felé, mert mindjárt lejár az időm. Föltett önnek egy háborús helyzetben álló ország vezetője néhány elég jó kérdést, kiképzés lehet, hogy ezt így nevetés nélkül kibírják. Diktátumot. Önök is fel fognak szabadulni pár nap múlva, szerkesztő. Mit várnak öntől? Például ezt a 90 milliárdos hitelt Ukrajna az önök jó volt
voltából megkaphatja? Eddig ugye az eddigi kormány, a Fidesz kormány blokkolta. Nem igaz, szerkesztőasszony. Decemberben Orbán Viktor az Európai Tanács ülésén elfogadta ezt a csomagot. Ugyanakkor blokkolta, ezért nem kapja meg. Szerkesztőasszony, Akkor miért nem kapta meg eddig? Hogyha Orbán Viktor nem blokkolta, akkor miért nem kapta meg Ukrajna eddig? Miért hazudnak önök? Orbán Viktor helyesen, válaszoltok? Válaszoljon le Éppen arra dicsérni a kérdésre. akarom a leköszönő miniszterelnököt. Arra a kérdésre. Bocsánat, tudom, hogy ez most egy system error, de éppen dicsérni szeretném a leköszönő magyar miniszternek. Megengedi? Szóval decemberben az Európai Tanács ülésén Orbán Viktor kialkudott egy olyan megoldást, egy úgynevezett opt-outot, hogy Magyarország és egyébként Szlovákia és Csehország kimarad ebből a 90 milliárdos hitelkeretből, és ennek fényében ezzel a feltétellel Orbán Viktor elfogadta, rábólintott, nem ment ki, képzelje, kávézni, mint korábban, amikor kellemetlen kérdésekről szavaztak, hogy nem ment ki kávézni, sőt nem bízta meg a magyar ellenes szlovák miniszterelnököt sem, hogy ő helyette szavazzon, képzelje el, éppen nem támogatta a magyar gyűlölő román elnök jelöltet sem, amit Erdélyben tett. Szóval ez történt, és utána elkezdtek egymást zsarolni, és a választási kampány miatt olyat tett a miniszterelnök, amire még egyébként sose volt példa az Európai Unióban, hogy elfogadott egy javaslatot az Európai Tanács, az állam és kormányfők, 27 állam és kormányfő, nagy nehéz tárgyalások után helyesen kimaradt Magyarország ebből a hitelkeretből, és utána most egy ilyen technikai szinten nem írja alá a nagykövet a dolgot. De ez mindenki tudja, hogy hazugság. De akkor miért nem kapta meg eddig Ukrajna ezt a 90 milliárdot? Ugye minden arról szólt, hogy azért 90 nem milliárd eurót azt nem így adják. Ugye lehet, hogy ide a közmédiában így jött Rogánéktól, de általában az Európai Bizottságnak is ez volt az álláspontja, azt tudom hogy mondani még Magyarország egyszer, hogy ne vezessék félre az embereket. Orbán Viktor elfogadta ezt, és valami olyasmit mondott most a vége akkor felé. Akkor mégsem mi voltunk a hibásak abban, hogy nem kapta meg Ukrajna ezt a 90 milliárdot. Ez most már nem, szerintem ezt már nézők se tudják kötni, ez alapja, szerintem az nem egy nézői. Ezt maximum zavarta össze engem, nem? Igen, szóval elfogadta Orbán Viktor, és valami olyasmit mondott itt a választási kampányban, hogy amíg nincs olaj, addig nincs pénz. Ugye így egyszerűsítette le a Druzsba, a barátság kőolajvezeték körüli problémákat. Ugye azt mondta Zelenszky elnök, én nem beszéltem ugyan vele még soha, de Orbán Viktor sokszor, hogy április vége felé újra indul a Druzsba és a barátság kőolajvezetéken, ami nagyon fontos a hazánknak a következő 30 napban is, amikor még ügyvezető kormányként működik az Orbán kormány, de utána, amikor jön a Tisza is, hogy jöjjön a kőolaj, és hogy meglegyen Magyarország energiabiztonsága. Tehát úgy gondolom, hogy ha jön a Druzsba, akkor Orbán Viktor azt a technikai vétóját el fogja engedni, ahogy a szlovákok is elengedték, Orbán Viktor barátja, Robert Fico is, és egyébként a csehek is, Andrej Babiš is, cseh miniszterelnök, aki egyébként meghívott engem, és nagyon örülök neki, hogy Orbán Viktor minden szövetséges egyébként gratulált nekünk. Tegnap beszéltem a török elnökkel. Így illik a diplomáciában. Így van, és én is meghívtam ezeket az elnököket, miniszterelnököket ide hazánkba. Ugye tudja talán ön is, hogy most lesz október 23-án az 1956-os forradalom 70. évfordulója, és mivel a magyar emberek úgy döntöttek, hogy ne egy orosz bábállamban, hanem egy szuverén, szabad, független Magyarországon ünnepelhessük ezt az ünnepet. Én nagyon örülök, hogy a világ vezetői is itt lesznek, és kiállnak emellett a csodaszép ország mellett. Magyar Péter, a Tisza Párt elnöke, Magyarország következő miniszterelnöke volt a vendégünk. Köszönöm, hogy eljött, és azt szeretnénk önöktől kérni, hogy ha meghívás érkezik a szakértőik irányába, akkor legyenek kedvesek javasolni nekik, hogy jöjjenek be, hogy minél többet megtudjunk arról, hogy mi vár ránk a következő 4 évben, a magyar embereknek milyen élete lesz a következő 4 évben. Köszönöm, hogy eljött. Vigyázzon, hogy nehogy elnevesse magát itt a végén. Köszönöm a lehetőséget. Minden jót, viszontlátásra. A magyar emberek életén nem szoktam nevet élni. Nem. Köszönjük szépen, minden jót.